A Babavilág támogatója a hintafotel.hu Kft. Az anyateljes táplálás, vagyis a szoptatás a világ legtermészetesebb jelenségei közé tartozik, még akkor is, ha néha bonyolultnak és fájdalmasnak érzik az édesanyák. Az emlő felépítése és az anyatej összetétele pont olyan, amilyennek lennie kell. A baba minden igényét kielégíti. Szoptatás közben ugyanis azon kívül, hogy a baba jól lakik, az egészségét is óvja ez a táplálék, és a gyermek nem csak testi, hanem lelki kapcsolatba is léphet édesanyjával. Mónika tapasztalt anyuka, összesen 4 gyermek sorsáról gondoskodik. Ebből 3-at én termeltem, egyet pedig, mindig úgy szoktam mondani, hogy megnyertem. 3 fiam van és 1 nevelt lányom. Tavaly tavasszal Mónika még a méhében hordozta a 3. kisfiát, akit akkor még csak képeken láthattunk. Hát körülbelül 5-6 hónapos terhes lehettem akkoriban. Hát azóta ugye július közepén megszületett Nolan, aki most már lassan fél éves. És még anyatejes. A WHO és az UNICEF ajánlása, hogy a gyermek 6 hónapos koráig kizárólag anyatejet kapjon. Vannak azonban olyan édesanyák, akiknek ez az időszak nem telik problémamentesen. Azt gondolom, hogy nem szégyen még egy 3 gyerekes anyukának sem segítséget kérni, mert pontosan azért, mert minden gyerek más, és merülhetnek fel újabb és újabb nehézségek vagy problémák, amit esetleg nem tud egyedül megoldani. És annál rosszabb nincsen, mikor egy anyuka stresszes, mert az ugye átragad a babára, és akkor minden elromolhat. Gitidis Krisztina védőnőként és szoptatási tanácsadóként egyaránt az édesanyák segítségére van. Én mindig azt mondom, hogy az kell kezdeni, hogy önző vagyok. Tehát, hogy én magam. Tehát, hogy nagyon fontos az anya, találja meg azt a kényelmes pozíciót, amiben ő jól érzi magát. Ugyanis sosem tudhatjuk, meddig tart majd a szoptatás. Az a lényeg, hogy az anya legyen megtámasztva, és ez jó legyen, mert hogy az időt nem szoktuk korlátozni egy szoptatásnál, és lehet, hogy ez 10 perc, de lehet, hogy 40 perc. És ha az anya elkezd feszengeni, és rossz érzése lesz neki, akkor ez a babába is rossz érzést fog kiváltani. Ha az édesanyja kényelembe helyezte magát, a következő és legfontosabb lépés, hogy helyesen helyezze merre babáját. Majdnem a bimbó magasságába kell lennie, ott kell lenni a gyermeknek, egészen közel odafordulva, tehát teljesen így párhuzamosan a pocakjuk összeél, és azt szoktuk mondani, hogy a fül, a váll és a csípő az egy vonalba legyen. Az anya kényelmén túl a baba pozíciója sem elhanyagolható. Azoknál az anyáknál, akik mondjuk először szültek, nincs szoptatási tapasztalatuk még úgy, azoknak nagyon-nagyon jól szokott lenni a keresztezett bölcsőtartás, tehát egy kicsit így ferdén helyezkedik el a gyermek, mert ez az aszimmetrikus merretapadást sokkal könnyebben meg tudja tartani. A tarkónál megtámasztva, és a mellett a másik kezével nagyon könnyen fel tudja erre helyezni. Van még az úgynevezett hónaj vagy futballlabda tartás is. A szakemberek azért ajánlják ezeket a pozíciókat, mert az anyuka szemkontaktusban lehet babájával. Látja a nóziát, mindent, és tudja, hogy mennyire hatékonyan eszik. Vagy a klasszikus, mint nők nagyobb része bölcsőtartásban, amikor így párhuzamosan megy. De mondanánk a nőknek, akik még nem annyira jártasak a szoptatásba, ez a 2 pozíció talán egy kicsit könnyebben megy. Mónika tapasztalatai azt mutatják, hogy minden baba más. Mindhárom gyermekénél más szoptatási pozíció vált be. Egy dolog azonban minden esetben fontos volt, hogy ő is jól érezze magát. A szoptatás alkalmával én azért törekszem arra, hogy párnákkal, vagy valamilyen módszerrel kitámasszam magamat, vagy a babát, hogy ne kelljen semmiféleképpen erőt kifejtenem. Tehát a lényeg a stabil pozíció és a nyugalom. Alessandra Piontelli olasz orvos a magzati mozgásokat kutatta. Azt írta le egyik tanulmányában, hogy a mélyben fejlődő baba lebeg a magzatvízben, követi anyukája légzésének ritmusát, mintha ezzel ringatná el magát, és úgy tűnik, teljesen ráhangolódik és egyé válik édesanyjával. A ringatózó mozgás szülés után is fontos marad a babák számára, ráadásul jótékony hatású is. A hintázó mozgás ugyanis pozitívan befolyásolja a kicsik központi idegrendszerének érési folyamatait. Én azt gondolom, hogy ez leginkább a babának jó, mert én úgy tudom, hogy az idegrendszert fejleszti ez a fajta mozgás, tehát nem véletlenül hintáztatjuk meg, ugye a régi időkben nem véletlenül használták a bölcsőket,
ami sajnos most már nem igazán divat. Úgyhogy ez neki feltétlenül jó, de hát az anyukának is nagyon kellemes mozgás ez. Ha a megfelelő elhelyezkedés és pozíció felvétele után is problémába ütközne az édesanyja, érdemes minél hamarabb szakértőhöz fordulni, hiszen a szoptatás nagyon fontos a baba és a mama egészsége szempontjából is. A Babavilág támogatója a hintafotel.hu Kft.